Németh Gyula, a munkáspárt elnöke lennünk, jó reggelt kívánok! Elég azzal az ötlettel állt elő, hogy a magyar kormánynak, vagy nem tudom milyen hivatalos szervnek bocsánatot kellene kérni a Donkanyarért, bocsánatot kellene kérni azért, mert egykor a második világháborúban a magyar hadsereg megtámadta az akkori Szovjetuniót. A javaslat ennél az egy kicsit bonyolultabb. Én azzal kezdtem, becsüljük meg a magyar katonát. És meg hogy mondjam, hogy egy kicsit szembenézés azzal a múlttal is, amit szocializmusnak hívnak. Szocializmusban ugyanis majdnem, hogy letagadták a második magyar hadsereget. Én meg azt mondtam most április 4-én, a magyar katona hősiességéről meg kell emlékeznünk. De szembesítenünk is kell ezt a hősiességet a mai élő politikusokkal. Azokkal, akik mondjuk ma lábbal tiporják a katona becsületét, akkor a hadsereget csinálnak, hogy lassanként belefér a Honvédelmi Minisztériumba, nincs külpolitikánk, nincs önállóságunk. És innen jött a kiút fölmutatása. Én azt gondolom, hogy Magyarországnak, a magyar kormánynak, a magyar miniszterelnöknek igenis szembe kell nézni a múltra. És azt kell nézni, hogy mi mentünk oda, bennünket oda nem hívtak, mi voltunk a partizánvadászok, ők meg a partizánok, és ha mi előre akarunk menni a jövőbe, akkor illene a miniszterelnöknek azt mondani, hogy elnézést. Nem olyan régen volt a magyar miniszterelnök Moszkvában, ahol Putyinnal való találkozóján köszönetet mondott azért, mert a második világháború végén a szovjet csapatok felszabadították Magyarországot. Ebben implicite benne van az is, hogy hát mi akkor éppen rossz helyen jártunk. Ez egy nagyon szép dolog, csak azt gondolom, hogy minél kisebb egy ország, annál nagyobbat kell tenni. Schröder kancellár tudja, hogy mit tett. Örökbe fogadott egy orosz kislányt. Tehát Schröder kancellár, egy nagy ország, a Nagy Németország első számú vezetője azt mondja, hogy én emberileg tartozok az orosz népnek annyival, hogy ezt a szerencsétlen árva gyereket fölnevelem. Gyurcsánynak is akkor most örökbe kéne fogadni, hogy nem hiszem, hogy a Gyurcsány család ezt megtenné, bár természetesen megtehetné, de ennél sokkal fontosabbat tehetne, mondhatná azt, hogy elnézést kérünk, tenne egy erkölcsi gesztust az orosz vezetés számára, és teremtene egy alapot arra, hogy Magyarország és Oroszország között végre normális kapcsolat legyen. Ez hogyan vezet neki abból a csapdahelyzetből, amit az előbb mondott, hogy nincs külpolitikánk, nincs hadseregünk, nincs védelmi politikánk, ez mit változtat meg? Ez a NATO-nak nincs olyan szabály, és az Európai Uniónak sincs olyan szabály, hogy nem állhatunk szóba Oroszországgal. Németország is szóba, Franciaország is, más is. Nekünk még erőteljesebben kell. Ha mi piacokat akarunk szerezni Oroszországba, és szükségünk van ezekre a piacokra. Az elmúlt években egyik legfontosabb útja Moszkvába vezetett. Ez igen, de ez többnyire a gazdasági kapcsolatok. Ez többnyire korlátozódik az, hogy elmennek, aztán visszajönnek. Egy Gyurcsány most elment, ráadásul úgy ment, hogy először megállt Kijevbe, ami egy óriási hiba volt. Ilyet nem kell csinálni. Ha mi jóba akarunk lenni Oroszországgal, akkor meg kell adni azt a német. Mi jóba akarunk lenni Ukrajnával is, hiszen Ukrajna határos ország, Ukrajna talán az Európai Unió felé, csak nem ebben a sorrendben. Utána elmehet Kijevbe, hányszor akar, de előbb el kell mennie Oroszországba. Ez egy régi beidegződés, hogy előbb a főnökhöz megyek, és utána a beosztottjához? Nem, mert Magyarország ma elkötelezettje a NATO-nak és az Európai Uniónak, és ez egy természetes dolog, de szükségünk van olyan pillérekre, amire lehet építeni a magyar gazdaságpolitikát, munkahelyeket. Moszkva sorrendben egyszerűen a miniszterelnök azt akarta üzenni, akár Moszkvának is, hogy Magyarországnak mégis van önálló külpolitikája. Nem hiszem, hogy ezt akarták üzenni, én azt gondolom, hogy nagyon egyszerű üzleti megfontolások voltak, amelyek egyes személyekhez, mint a külügyminiszterhez kötődnek, és ez igazán semmi közöm is a nagy külpolitikához. Milyen üzleti megfontolások kötődnek a külügyminiszterhez? Én azt gondolom, és erről azért már beszélnek ebben az országban, hogy az a választás, hogy előtt Kijevben megáll a miniszterelnök, az egy tudatos külpolitikai döntésnek volt a része. Nevezetesen annak, hogy el tudom képzelni, hogy ugyanaz a cég, amelyet egykor a külügyminiszterünk más országokban képviselt, most hát nem mondjam meg a közömbös, hogy hol, ezeknek lehetnek érdekeltségi Ukrajnában is. És ahhoz, hogy ezeket megkapják, kell ilyen politikai. Tehát azt állítja, hogy a magyar külügyminiszter mondjuk Kijevben nem a magyar köztársaságot, hanem a volt cégének az érdekeit. Sajnálatos módon el tudom ezt képzelni, és én azt mondom, hogy a magyar kormánynak meg az a feladat, hogy a magyar nemzeti érdekeket képvisel. És ennek része lehet tőle az, hogy a szabadságszobornál Bellérhegyen visszaállítsák a szovjet katona emlékművét, hogy elnézést kérünk a Donikanyarért, és adjunk egy komoly politikai erkölcsülökést a magyar-orosz viszonynak. A második világháborút követően aláírtunk egy békeszerződést, utána, amennyire én emlékszem, még a
1948-49-et megelőző időben jó néhány magyar politikus elnézést kért a Szovjetuniótól a támadásokért. Ez az ügy nincsen a magyarságszabályok szerint hazában már? Nézd, minden korban szükség van nézésre. Ön is emlékszik rá, hogy mondjuk Willy Brandt annak idején elment Lengyelországba, és meghajolt a lengyel ismeretlen katona elő. Jó, de azóta az összes német katonánál nem jár oda meghajolni. De itt az imént említettem Schrödernek azt az emberi gesztusát, ami kifejezetten egy emberi gesztus. Én nem hiszem, hogy a magyar politikusokban ne lehetne annyi bölcsesség, hogy ilyen gesztusokat. Azért miniszterelnök, és azért politikusként fölméri, hogy amit ön javasol, ez rendkívüli mértékben meg fogja osztani a közvéleményt. Előre kell nekünk tekinteni. Azt már senki nem vitatja, hogy a NATO-ban vagyunk, vagy az Európai Unióban vagyunk, de ahhoz, hogy legyenek pilléreink Japánban, Amerikában, Oroszországban, Kínában, ahhoz szükség van politikai, erkölcsi gesztusokra. Meglátjuk, hogy a kormány hallgat el, köszönöm szépen, hogy eljött. Köszönöm.